este senkivel sem fog táncolni. Csak veled. A mennyasszonynál sem? Mondom, senkivel. Te is csak veled. És ha jönnek, elkérnek? Szabad! Hány sorodra, komár! Mással ne csináld, Máté. Kivel más? Vőlegényeddel? Soha oda nem adnak neki. Soha. Érted? Az el volt terve a lábad. Ella, össze-vissza. Ripityává volt törve a bokacsontom, hanem akkor még nem tudtam. Harmadnap aztán lóvásár volt, hát nem maradhattam otthon. Azt elmentél törött lábba? Elhá, fölrakadtam magam a szekére. Gyorsabban, Baribács! Baribácsi, más nótát! Íg a kunyhó, ropog a nád, táncba hívom ezt a barnát. Még a barnát szorongatom, a szőkét meg elszalasztom. Erik, várjon, öltözz át! Szembe a kórházba tértem magam. Oda vitt be a keresztapám. Ott aztán összerakták. Feküdtem vele, vagy 3 hétig, aztán hazavittek szekélyre. A kórházi költséget nem tudtam kifizetni, hát elárverezték mindkét tehenünket. Még szerencse, hogy a lovat én adtam el a hidi vásáron. Ezek a mai fiatalok.
lesz, nem? Szabad-e?